Csak a Diós Győr. Kulisszatitkok, érdekességek, aktualitások, háttérbeszélgetések, hírek a DVTK-ról. Csak a Diós Győr. Völgyi Péter lett az Aluinvend DVTK női kosárlabda csapatának sportszakmai igazgatója. A két évtizede edzősködő férfi és női vonalon egyaránt eredményes szakember 2 évre kötelezte el magát a Diós Győrhöz. Völgyi Péter legutóbb a Győr női kosárlabda csapatának vezetőedzője volt, amely együttessel szép sikereket ért el a honi bajnokságban és a nemzetközi porondon. Ez a nap DVTK híre. Köszöntöm Önöket, Martin Emil vagyok, ez a Csillagpont Rádió, benne pedig a DVTK magazinját hallják 20 percben, itt a 103 MHz-en. Kellemes rádiózást kívánok mindenkinek! Csak a Diós Győr! Kulisszatitkok, érdekességek, aktualitások, háttérbeszélgetések, hírek a DVTK-ról. Csak a Diós Győr! Szabó Tamással, az Aluinvent DVTK ügyvezető elnökével beszélgetünk, és egy olyan apropón, hogy sportszakmai igazgatót választott az Aluinvent DVTK Völgyi Péter személyében. Hogy esett a szakemberre a választás? Igen, amikor elhatároztuk, hogy létrehozzuk ezt a pozíciót, akkor sok szakember képbe került. Péter mellett elsősorban azt szólt, hogy kiválóan ismeri a női mezőnyt, hogy amivel egészen a tavalyi évig is vezetőedzőként tevékenykedett, tehát azonnal gyorsan tud majd segítséget adni ebbe, illetve szakmailag az egyik legfelkészültebb szakembernek tartják, aki utánpótlás vonalon is jelen pillanatban az U18-as válogatott a szövetségi kapitány, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy ez a összeállítás a legjobb, ami a potenciális területek közül egyik az, amit a DVTK-ban neki majd csinálni kell. Mire kell majd rálátnia? Elsősorban első csapat utánpótlás, vagy ez egy ilyen vegyes feladat? A legfontosabb feladat az első csapathoz kötődik, az első csapat eredményességét kell elősegíteni, tehát mindenben támogatni a vezetőedzőnek a munkáját annak érdekében, hogy az első csapat azt az eredményességet, amit szeretnénk, tehát hogy minden évben a érmekért harcban legyen, ezt tartani tudja. A másik nagyon fontos feladat, ami pedig az utánpótláshoz kötődik, illetve az utánpótlás és a felnőtt csapat közötti átmenetet, annak a biztosítás, hogy a tehetséges utánpótlás játékosaink, akik adott esetben az utánpótlás válogatottra is megmutatkozhatnak, be tudják futni a szopáig, amit mi remélünk tőlünk, tehát hogy a DVTK nagy csapatának meghatározó játékosai legyenek a jövőben. Újra alakulást követően 8 évet töltött már ugye a élvonalban a Aluinvent DVTK csapata, és ki más, ha nem te, aki gyakorlatilag felélesztetted ezt a kosárlabdát ismételten Miskolcon. Hogy értékeled ezt az elmúlt időszakot? Voltak benne nagyon szép sikerek, és itt a vége felé kudarcok is. Igen, én is pontosan így értékelem. Tehát az első pár évben volt egy töretlen fejlődés. 2016-os magyar kupa győzelemben csúcsosodott ki, ugye előtte lévő évben pedig bajnoki döntőt játszottunk. Sajnos ugye akkor 2016-ban volt két sajnálatos sérülés, ugye a két centerünk lesérült, és ezért nem sikerült döntőbe jutnunk, pedig akkor úgy érzem, hogy abban az évben talán a bajnokságnak is mi voltunk az esélyesei, a győzelemre és végső győzelemre is esélyesek voltunk. Az elmúlt két évben nyanszokon múlott, hogy nem sikerült a négybe jutni, tehát az egyik évben egy pontos vereség, a másik évben pedig egy fél időben egy 16 pontos vereségre sikerült kikapnunk, és így nem sikerült a négybe jutnunk. De ezek azt mutatták, hogy valami talán hiányzik a klubnál, amin változtatnunk kell annak érdekében, hogy folyamatosan eredményesek legyünk, és ezért született ez a döntés, hogy létrehozzuk a sportszakmai igazgató pozíciót, aki pont talán úgy gondoljuk, hogy ezt a kis plusz fogja jelenteni, ami szükséges az, hogy még eredményesebbek legyünk. Az első bejelentés már megtörtént, és megszokhattuk azt is, hogy folyamatosan jönnek ezután a bejelentések, vezetőedző, játékosok. Vagytok már tárgyalásban ezekkel a személyekkel? Természetesen, tehát ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy már a januártól folynak egyeztetések játékosokkal, akiket ide szeretnénk hozni. Vannak, akikkel már nagyon közel állunk a megállapodáshoz. Hát én úgy gondolom, hogy a következő hetekben be fogjuk tudni jelenteni a játékosokat. A vezetőedzőnkkel is nagyon közel állunk a megállapodáshoz, úgy gondolom, hogy egy maximum 2 héten belül ott is pont kerülhet az ügynek a végére. A sajtótájékoztatón konkrét nevek is elhangzottak, akik maradnak, illetve akik biztos, hogy távoznak. Így van, az Eledorania és Szabó Fanni, a két válogatott játékosunk, ők maradnak a klubnál, illetve Kis Angelika, szintén nagyon tehetséges utánpótlás válogatottunk. Raksenyi Krisztina és Nagy Dóra többek között távozik a klubtól. Nyilván összetett okokból, személyes és anyagi okok egyaránt mind a kettőnek a távozásával közrejátszottak. A légiósaink közül pedig úgy éreztük, hogy
egyik sem nyújtott olyan szintű teljesítményt, ami indokolná, hogy hosszú távon a klubnál tartsuk őket, ezért most nyilván az új vezetőedzővel és az új sportszakmai igazgatóval egyeztetve fogjuk kiválasztani azokat a légiósokat, akik úgy gondoljuk, hogy a DVTK eredményességéhez a legjobban hozzá tudnak járulni. A fejlődés a DVTK nagy családjában az teljes mértékben töretlen, és infrastruktúrális fejlődés is következik majd az elkövetkezendő 1-2 évben. Ilyen körülmények között milyen eredményre lehet számítani a közeljövőben, esetleg 2-3-5 éves periódusban? Nyilván az anyagi lehetőség azért a profi sportban a nagyban befolyásolja az eredményességet. Én úgy gondolom, hogy a DVTK-nak mindig a négy közé jutásért harcol kell lennie, tehát az érmekért nyilván ez, hogy mondjam, az ellenfelek is győzni akarnak, és vannak olyan városok, ahol nagyobb támogatást élvez a kosárlabda, mint jelen pillanatban Miskolcon. Ezt remélem egyébként azért majd változni fog a jövőben, de mindenféleképpen arra törekszünk, hogy érmeket nyerjünk a jövőben is, és nagyon reméljük, hogyha meg lesz az új sportcsarnok, ami ez a lehetőséget biztosít a szurkolóinak a jogi szolgálására. Ha az megtelik, akkor az egy olyan lökést fog adni a csapatnak, hogy akár újra majd a bajnoki címért is versenyben lehetünk. És ha már beszélünk, akkor beszéljünk azokról az eredményekről is, amelyek óriásúak itt az utánpótlás területén. Ugye Magyar Gergely szakmai igazgató vezetésével, Király Sándor akadémiai igazgató vezetésével az összes korosztályos csapat az országos döntőbe jutott. Ez is jó alapja lehet majd egy jövőbeli csapatnak a kialakítására. Abszolút óriási hangsúlyt helyezünk, és nagyon sok pénzt is költünk az utánpótlásnak a fejlesztésére. Az, hogy jelen pillanatban a Pécset, a Sopront megelőzve, akik 20 évvel előttünk járnak az utánpótlás nevelés struktúrának a felépítésben, jelen pillanatban mi vagyunk a harmadik legeredményesebb akadémia az országban, ez szerintem egy óriási dolog, és ezt mindezt mindenfajta helyi támogatás nélkül értük el. Tehát erre tényleg rendkívül büszkék vagyunk, és mondom, most már az lesz a fontos, hogy ezek a tehetséges játékosok, akik minden korosztályban megvannak, ők el is tudjanak majd jutni a DVTK-nak a nagy csapatáig, és később években minél nagyobb százalékban ők alkossák a DVTK-nak a keretét. Az is nagyon jó, és Völgyi Péterre visszatérve, hogy rengeteg jó szakembert sikerül most gyakorlatilag ide az Aluinvent DVTK-hoz csábítani, Magyar Gergely esetében Völgyi Péter, ugye Király Sándort, ahogy ugye korábban is említettem, és a vezetőedző személye is valószínűleg egy olyan személy lesz, aki egy nagyon fontos láncszeme lesz majd ennek a csapatnak. Abszolút ez a célom. Én úgy gondolom, hogy már most is majd az új vezetőedző érkezésével, illetve reményeink szerint Stefan Svitek is továbbra is az utánpótlásban fog nekünk tudni segíteni. Tehát egy olyan szakmai műhely jött létre már Miskolcon a DVTK-nál, ami én úgy gondolom, már most egyedülálló Magyarországon, és arra fogunk törekedni, hogy ezt még tovább erősítjük. Tehát nekem az a célom, hogy Magyarország legjobb szakemberei a DVTK-ba dolgozzanak. Egyrészt azért, hogy a miskolci fiatalok a lehető legjobb képzést tudják kapni, másrészt pedig úgy gondolom, hogy ez a szakmai munka hosszú távon biztos, hogy az első csapat eredményességében is meg fog jelenni. És végül, de nem utolsó sorban, ugye cél az is, hogy visszacsábítsátok, gondolom, a szurkolókat ugye a sportcsarnokban, és a később épülő kosárcsarnokban is. Ezek a lépések, ezek már meghatározóak, és gondolom, hogy egy-egy jó eredménnyel már ismét telt házat lehet varázsolni majd a miskolcvárosi sportcsarnokban. Így is nagyon szép nézőszámaink voltak, tehát Miskolcon a kosárlabdának van egy stabil bázis, akikre mindig számítani lehet. Természetesen a csapat eredményesebb, akkor azok is, akik adott esetben egy gyengébb eredményen nem érzik, úgyhogy feltétlenül ott kell lenniük a csarnokba, akkor ők is megmozdulnak és megtörtik a sportcsarnokot. Nyilván az új csarnokunk az egy lényegesen nagyobb lesz, tehát ez egy szép feladat lesz majd annak a megtöltése, de én úgy gondolom, hogy ha hosszú távon stabilan eredményesek tudunk lenni, akkor ez a nézőszám stabilan emelkedni fog, és én úgy gondolom, hogy arra lehetőség lesz továbbra is, hogy Magyarország legnagyobb nézőszámot tudjuk produkálni a női kosárlabdában. Völgyi Péter, az Aluinvent DVTK új sportszakmai igazgatója. Először is köszöntünk természetesen itt a Csillagpont Rádió DVTK magazinja nevében, illetve a szurkolók nevében is, és hát nagyon jó munkát kívánunk neked. Kezdjük talán azzal, hogy mi vonzott téged ebben a feladatban, hogy Diósgyőrbe gyere egész családoddal, és gyakorlatilag, ahogy a sajtótájékoztatón is elhangzott, oly szép tervekkel érkeztél, hogy ezeket meg is valósítsd. Hát kicsit vissza kell mennünk akkor az időbe, hiszen nagyon sok férfi vonal dolgoztam az Alaegerszegen főként, de Pécsen is nagyon sokat, és igazából amikor átkeltem a női kosárlabdába 4 évvel ezelőtt, akkor az az atmoszféra hiányzott, ami a férfi meccseken volt, és akár szó ide Diósgyőrbe érkeztünk, és itt játszottunk akár bajnoki elődöntőt, akár alapszakasz mérkőzést, akár magyar kupa mérkőzéseket, mindig is megfogott az a hangulat, ami itt a lelátón uralkodott, úgyhogy ha nagyon tömören és nagyon röviden akarok válaszolni, szeretném ezt minél többször átélni, ezt az érzést, és azt gondolom, hogy itt minden alapfeltétel adott ahhoz, hogy hosszú távon egy ennél még
sokkal sikeresebb klubot tudjunk felépíteni, rengeteg saját nevelésű játékossal a keretében. Ahhoz viszont, hogy ugye ilyen jó hangulat legyen, ahogy te is mondtad, és teltház legyen, ahhoz ugye eredmények is kellenek, mert a szurkolók az eredményt várják, de itt azt gondolom, hogy egy folyamatos munkáról van szó, amely akár ezeket az eredményeket is hozhatja az első csapat részéről, miközben az utánpótlás és azok a játékosok, akik ugye magyar játékosok beépítése is szükséges lesz majd ebbe az első csapatba. Így van, azért nagyon nehéz és összetett feladat, hogy mindenki, szurkolók is, a csapat is, saját nevelésű játékosok is megkapják azt, amit szeretnének ettől a következő szezontól, illetve az azt követő szezonoktól. Én bízom benne, hogy azért ugyanaz a hangulat fog uralkodni, amit én itt megszoktam és megismertem. Úgyhogy mindenki, aki ennek a szereplője lesz, az tőlem segítsége számíthat, és arra, hogyha megakad a munkájába, akkor fogom segíteni. Kulisszatitkok, érdekességek, aktualitások, háttérbeszélgetések, hírek a DVTK-ról. Csak a Diósgyőr! A DVTK női kosárlabda szakosztályának otthonában vagyunk, és az utánpótlásért felelős szakmai igazgatóval, Magyar Gergellyel beszélgetünk, aki a DVTK Akadémia első számú szakmai vezetője. És kezdjük valahol az elején, méghozzá, hogy gratulálnom kell, mert beérett nagyon az a gyümölcs, amelyet ugye elkezdtél itt szakmai vonalon az elmúlt, ha jól emlékszem, talán 2 évben. Először is köszönjük szépen a gratulációt. Úgy gondolom, hogy a lányok és az edzők megdolgoztak ezért, hogy ott legyenek a csapataink az országos döntőkben. Örülünk ennek, és azt hiszem látszik a fejlődés, illetve az előrelépés, de azért nem szeretnénk hátradőlni és itt megállni, hogy akkor most jól végeztük a dolgunkat és minden rendben van, mert sajnos azért még azt is látni kell, hogy eléggé le vagyunk maradva az élmezőnytől, de nyilvánvalóan azért dolgozunk és azért készülünk napról napra, illetve hónapról hónapra, évről évre, hogy minél több játékost tudjunk kinevelni, és a cél az, hogy NB1-es játékosok legyenek, és a miskolci szurkolók a DVTK felnőtt csapatánál is a miskolci kötődésű játékosokért szurkolhassanak. Nézzük ezt a fejlődést, ugye ebben a 2 évben miben kellett változtatni? Eddig is voltak azért olyan játékosok, akik jöttek és próbálkoztak, de valahogy nem sikerült. Most viszont tényleg azt lehet mondani, ahogy említettük is, hogy ott vannak a legjobbak között. Így van, és hát az is ugye büszkeséggel tölt el minket, hogy egyre több válogatott behívót kapunk. A korosztályos válogatottakba egyre több diósgyőri játékos kerül be, ez is azt hiszem, hogy a munkánkat dicséri, de én mindig elsősorban a gyerekeket dicsérem, mert ők végzik a munkát, mi csak megpróbáljuk nekik a megfelelő segítséget megadni ahhoz, hogy jobb játékosok lehessenek. Elsősorban a mentalitásban kellett változtatnom. Én nem szeretek sosem a múlttal foglalkozni, az előttem dolgozókkal, meg pláne nem az ő munkájukat minősíteni, vagy bármi hasonlót ezzel kapcsolatban mondani. Én azt hiszem, hogy én egyrészt új szint hoztam a klubnak az életébe, minden nagy képűség nélkül ugye mondhatom, hogy van tapasztalat, illetve volt tapasztalat a hátam mögött. Én azért bejártam fél Európát, bejártam az egész országot, láttam nagyon sok mindent, hogy mik azok a dolgok, amik működnek, mik azok, amik nem, akár válogatott edzőként, akár már mondjuk Szegeden másodedzőként ugye az Euroligában kezdtem, tehát ott is azért már elég sok mindent láttam, és én ahogy észrevettem azt, hogy mi kell ahhoz, hogy nemzetközi szinten is dominálni tudjon egy csapat, illetve nemzetközi szinten is eredményeket tudjanak elérni a játékosok, ehhez próbáltam meg felépíteni a szakmai munkát. Azt azért hozzá kell tennem, hogy nagyon mélyről kellett indulni, és sajnos nagyon sok olyan rossz beidegződése van a gyerekeknek, amit nagyon nehéz kinevelni belőlük. Éppen ezért fontos az, hogy a legkisebb korosztályokban is már a megfelelő képzést megkapják a gyerekek, és a megfelelő alapokról tudjunk fölfelé építkezni. De ahogy az elején említettem, elsősorban a mentalitást kellett megváltoztatni, és ebben már az U18-asoknak is mondtam a döntő előtt, hogy eredménytől függetlenül én nagyon büszke vagyok rájuk, mert sokan át tudták lépni a saját árnyékukat, és ki tudtak lépni a komfortzónájukból, és megértették azt, hogy ami eddig volt, az nem működik most már. Már más szinten van a női kosárlabda, sokkal fizikálisabb, sokkal dominánsabb játékelemekre van szükség, és ezt ők végre is tudták hajtani. És azt lehet mondani, hogy köréd a szakmai munkát és a szakma köré felépült egy szervezet is. Méghozzá az Akadémia, a Király Sándor fémjelezte munka. Ez is azért nagyban segíti talán a te munkádat is, és ebben a szervezetben dolgozó edzők munkáját is. Így van, szintén köszönettel tartozom azoknak,
működik ebben a klubban, illetve most már az akadémiának nevezhetjük magunkat, akadémiában dolgoznak. Elsősorban ugye Szabó Tamás, aki újraélesztette a női kosárlabdát Diósgyőrben, Király Sándor, aki engem is idehozott, és én nagyon sokat tanultam, és tanulok a mai napig tőle, ugye azért neki több mint 30 éves tapasztalata van átcsoportos edzőként, úgyhogy rengeteget lehet tőle tanulni napi szinten, és hát ők nyilván mindent megtesznek azért, hogy ez a klub működjön, és ami az egyik legfontosabb és számomra legpozitívabb, Sanyi bácsival kapcsolatban, hogy ő is, mint ahogyan én is, a magyar kosárlabdáért akar tenni. Ő nem az önös érdekek vezérlik, nem a saját céljait szeretné elérni, ő letette az asztalra azt, amit ő neki le kellett tenni, és ez az, amiben maximálisan egyetértünk, hogy nekünk a magyar női kosárlabdát kell segítenünk azzal, hogy minél jobb játékosokat neveljünk ki. De hozzátartozik ehhez, ahogyan te is említetted, nem csak a szakmai háttér, hanem a technikai személyzet is. Akár beszélhetek itt a erőnléti edzőnkről is, aki az utóbbi időben csatlakozott hozzánk, és rendkívüli módon segíti a munkát az akadémiai korosztályokban, de a technikai személyzet is hatalmas terheket vesz le a vállunkról. Én úgy gondolom, hogy ez egy olajozott gépezet. Nyilván vannak benne apró megcsúszások néha, de azon dolgozunk, hogy ezek minél kevesebbszer forduljanak elő, és minél hatékonyabban tudjuk végezni a feladatunkat. Engem szerintem megveszőznek akkor a szurkolók, hogyha nem fogok arra rákérdezni, ami már 90-es években is talán probléma volt, hogy nagyon kevés olyan saját nevelésű játékos volt a csapatban, és voltak olyan esztendők, vagy voltak olyan évtizedek is talán, amikor nem is volt egyáltalán saját nevelésű az első osztályú csapatban. Hogy most te látsz, hogyha nem is név szerint, de a különböző korosztályokban olyanokat, akik majd esetleg későbbiekben itt a Miskolcvárosi sportcsarnokban, vagy az épülő új kosárlabda csarnokban több ezer előtt léphetnek pályára a DVTK színeiben. Ez az elsődleges célunk, hogy ez megvalósuljon. Ez nyilván a mi vállunkat nyomja a felelősség ezzel kapcsolatban. Ha mi jól végezzük a munkánkat, ez egy nyilván nem egy rövid távú folyamat, ez szerintem egy 3-4 éven belül ez ki fog derülni, hogy jól végezzük-e a munkánkat, és odaérnek-e ezek a fiatal játékosok a DVTK-nak a 12 fős keretébe. Én úgy gondolom, hogy jó úton haladunk. Az első fecske, ahogy Sanyi bácsi szokott fogalmazni, az már kirepül. Ugye Kis Angelika személyében. Ő idén elég sok játék lehetőséget kapott az edzőjétől. Én azt gondolom, hogy nem véletlenül. Ő is nagyon keményen dolgozott ezért, illetve dolgozik a mai napig is. Ugyanúgy az U18-as korosztályban szerintem egy 3-4 olyan játékos van. Akár név szerint is mondhatom a Fintnikit, a Halász Zsófit, a Kecskés Karinát, vagy akár a Nagy Esztert, akik szintén úgy gondolom, hogy ha még egy pár évet dolgoznak, akkor ha nem is feltétlenül egyből meghatározott játékosok lesznek, de hasznos kiegészítő emberei lehetnek a felnőtt csapatnak, és hát a nyilvánvalóan az U16-U14-es korosztályban is vannak tehetséges ügyes gyerekek, ahogy már mondtam, nekünk kell belőlük kihozni a maximumot, és én úgy gondolom, hogy ha ők is úgy állnak hozzá, és ők is úgy dolgoznak továbbra is, akkor meg tudjuk oldani ezt a feladatot. Gondolom egyetértesz abban, hogy azok a szakmai műhelyek járnak előrébb, ahol jó NB1-es csapat is van. Ugye, mert őrájuk lehet felnézni, ők legyenek az igazi példaképek, hogy ő hozzájuk és ő közéjük szeretnének majd tartozni. Igen, ebben maximálisan egyetértek veled, hogy nagyon fontos az, hogy ezek a gyerekek is lássák, hogy van perspektíva, ezért is fontos a már említett Kis Anginak a szerepe is, hiszen ő idézőjelesen kézzelfogható a gyerekek számára, hiszen itt nőtt fel közöttük, egymás mellett, egymás után, egymással edzettek. Ő remek példa arra, hogy igenis kemény munkával és elhivatottsággal oda lehet érni a felnőtt csapathoz, úgyhogy ebből kell nyilván minél több, és ugye, ahogy te is említetted, nagyon fontos az, hogy a gyerekek kijönnek meccsről meccsre, lássák azt, hogy azért mi nem, mármint a felnőtt csapat nem a 8-tól 10. helyért játszik a felnőtt bajnokságban, hanem igenis jó mérkőzéseket tud vívni, és minél előrébb tud végezni. Ugye itt a Miskolcon hál' Istennek a hangulat az legendás, illetve a szurkolók nagyon szeretik a csapatot. Én remélem, hogy ez is majd még inkább pozitív irányba fog változni, hogy a felnőtt csapat mérkőzéseit egyre többen fogják látogatni. Későbbiekben annak eredményeképpen, hogy ők is jobban magukénak fogják érezni a csapatot, hogyha az itt nevelkedett játékosokból egyre többet látnak a pályán. Folytatódik akkor a szakmai munka? Várható előrelépés a következő évben, években? Amikor idejöttem, akkor 3 évre fogalmaztunk meg egy elképzelést vezetőséggel. Én úgy gondolom, hogy jó ütemben haladunk. Jövő év az még nyilván biztosított. Ugye most azt is kell emelnem, hogy a
az MKOS-nek köszönhetően, illetve a TAO rendszernek köszönhetően ugye remek feltételek mellett dolgozhatunk, semmiben igazából nem szenvedünk hiányt, ebből adódóan megvannak a kellő feltételek ahhoz, hogy előre tudjunk lépni. Nyilván a cél az, hogy amit már mondtam, hogy a felnőtt csapatba neveljünk, de ettől függetlenül azért az utánpótlás szinten is szeretnénk bizonyítani, érmet, érmeket nyerni. Bízom benne, hogy jövőre már akár 2, de lehet, hogy 3 korosztályban is fogunk tudni bizonyítani ebből a szempontból. Csapadíjós Győr. Kulisszatitkok, érdekességek, aktualitások, háttérbeszélgetések, hírek a DVTK-ról. Csak a Diós Győr! Nos, ennyi fért a 20 percbe a Csillagpont Rádió DVTK magazinjába. A Csak a Diós Győr műsorunkban továbbra is a Piros-Fehér Klub mindennapjairól hallhatnak érdekességeket, háttérbeszélgetéseket, híreket, információkat. Tehát Diós Győri szurkolók, figyelem, ne hagyják ki a Csillagpont Rádió DVTK magazinját. Az éterben az elmúlt 20 percben Martini Emilt hallották, tartsanak legközelebb is velem, a viszont hallásra, hajrá Diós Győr! Csak a Diós Győr! Kulisszatitkok, érdekességek, aktualitások, háttérbeszélgetések, hírek a DVTK-ról. Csak a Diós Győr!